Azt szeretném kérdezni, hogy hogy tetszett önnek a felvonulás? Hát nagyon tetszett. Tavaly voltam először, az elsőn, akkor 2 hetes voltam, most 1 évvel több. Akkor gondolhatja, hogy hány éves vagyok. Rákoscsabán lakom, és Rákoskeresztúrra mentem jutúróért, hogy strapacskát főzzek, és láttam a nagy csődületet, gyülekezést, és oda mentem, hogy hát mi újság, és akkor mondják, hogy hát lesz ez a felvonulás, és nem megyek. Jaj, akkor jutott eszembe, hogy előző nap mondta a tévé, jaj, mondom nem, hát én nem arra készültem, és hát aztán gondoltam egyet, hogy hát próbára tettem magamat. A jutúrót ott hagytam ott a étteremben, büfében, és mondom, este jövök haza. És akkor eljöttem így akkor a kerületiekkel, és úgyhogy ez a második utam. Úgyhogy most a Balázs szólt, hogy 22-én jön Lidi néni, mondom, hát hova? Azt mondja, hát megint lesz ez a bicikli túra, és akkor így jöttem el. Úgyhogy aztán mondja az unokám, azt mondja, hát mama, tavaly az egy jó sztori volt, bulidát, most minek? Hát mondom, hogy tavaly óta nem lett több az őszhajam, őszhajszálam, és aztán hát strapacskát azt meg már megfőztem tegnap, úgyhogy most ez hagyomány lesz, hogy én strapacskát főzök majd mindig ekkor a 22-ére. Úgyhogy ez van, úgyhogy szeretek nagyon kerékpározni minden nap. Úgyhogy anyukám 84 éves koráig kerékpározott, úgyhogy mindenhova vagyok. És nagyon örülök, hogy ott a kerületben megvalósították a kerékpárutat, és jó lenne, ha tényleg össze tudnák kötni Gödöllővel is bekapcsolni. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen!
Hova szoktál biciklizni? Oviba. Oviba? És oda is, meg vissza is biciklizel az Oviba? Igen. Igen? Játszottél. Én is kapok puszi. Én is kapok puszi. Hihetetlenül nagy élmény az, amikor áll a sor, az autók tömve, buszok, és te csak így elsuhansz mellettük, és ezt gyakorlatilag senki más nem tudja megtenni, csak a kerékpárosok. A leggyorsabb, leghatékonyabb közlekedési módszer, és egyébként meg tök jó kondi. Nagyon szeretem, hogy rugalmas, hogy igazodik az életritmushoz, amit szeretek. Kedvenc mindenem a biciklim, kedvenc mindenem, szerelem. Én úgy gondolom, hogy egy teljesen másik szemszögből ismered meg a várost. Máshogy látom, mint hogy még tömegközlekedéssel vagy éppen autóval mennél ugyanazokra a pontokra. Kicsit jobban átéled, meg kicsit jobban magadénak érzed az egész város. Sokkal jobb. Mivel lehetne jobbá tenni a biciklizés Budapesten? Szélesebb ringautakkal és jobb útminőséggel szerintem. Kedvenc mindenem, elvisz engem bárhová, ahová csak képzelem. Itt a városban bringát jellemzően közlekedésre használom, meg vásárolni is ezzel szoktam, munkahelyre ezzel járó gyerekeket ezzel viszem suliba, óvodába, de amúgy sportolok is. Nagyon sokat bringázom például a Lánchídon keresztül, a Dunaparton jövök befele. Hát a Lánchíd az egy neuralgikus pont, ott elég nehéz átjutni. Jellemzően az úttesten jövök, de elég megosztó dolog ez autósok, bringások körébe is. Ott mondjuk jól jönne egy kis infrastruktúra fejlesztés. Egyebekben úgy látom, hogy azért eléggé jól állunk már. Kiterítve a térkép az asztalon. Miért jó Budapesten biciklizni? Szerintem azért, mert nem annyira nagy, hogy ne lehessen mindenhova eljutni biciklivel. Azért jó Budapesten biciklizni, mert fél órán belül bárhonnan bárhova oda lehet érni, és teljesen kiszámítható, tehát nem kell beleszámolni a dugót, vagy hogy késik a busz, vagy semmi. És meg jó levegő van, és csicseregnek a madarak. Az megvan hangban? Mivel lehetne jobbá tenni Budapesten a biciklizést? Ha télen is takarítanák a biciklis utakat, és hogyha biztosítanák a forgalmas utak mentén a kerékpározást. Mert például a Rákóczit azt én nagyon nem szeretem, és ott semmilyen lehetőségünk nincsen. Úgy érzem, hogy a sokat ismételgetett infrastruktúra fejlesztés mellett talán, ami még talán sokkal fontosabb is lenne az, hogy a közlekedési morált fejlesszük, javítsuk. Hát nagyon sok parkoló kellene, nagyon sok kerékpárosbarát utca kellene még. Meg kéne oldani, hogy a kicsik is tudjanak menni, mert ha én vele megyek, akkor én nem tudok az úton menni, a járdán ugye nem szabadna menni, ő meg ha a járdán megy, akkor ott sok a gyalogos, tehát ő vele együtt igazából nem nagyon tudok menni, és ez egy elég nagy probléma. Ezért aztán sokszor inkább ebbe a nagyba viszem, és nem engedem így külön, mert nem tudjuk megoldani. Én azt gondolom, hogy ha az ember megérzi, hogy milyen a bringázás, akkor magától is rá fog ülni. Gyors, kellemes, szemedbe fúj a szél, jó érzés egyszerűen. Tekerek rajta, ezt már jól tudom. Akik most ülnek bringára, azoknak azt mondanám, hogy csak tekerjenek nyugodtan, nem kell semmitől félni, vigyázzanak magukra, észszerű keretek között menjenek, és minden rendben lesz. Elrepülök, ameddig lehet, völgyeken, dombokról. Kedvenc mindenem a biciklim, kedvenc mindenem, szerelem. Kedvenc mindenem, elvisz engem bárhová, ahová csak képzelem. Áttekerek az üres városon,
kereket hallgatom, kilő egy kavicsot oldalra, és az koppan egy házfaló. Kedvenc mindenem a biciklin, kedvenc mindenem szerelem, kedvenc mindenem elvisz engem bárhová, ahová csak képzelem. Amikor tekerem, azt hiszem szeretem, ettől majd megbízod, mint akit tenyerem. Bármikor ráülök, onnantól szédülök, tekerve kerülök, mert nekem ez jó. Túl, de a Balaton nem a francia badancsot tetejéről félig már a triam mámorban tekerek, túl sokat nevetek el, még elhúzva repülök ki. Vagyunk a Tabánban, most zajlik a rendezői eligazítás vége, amikor mindenki megkapta a feladatát. Annyira jó időnk van, és annyira sokan leszünk, hogy nem is tudjuk az eligazítást megtartani a napon, át kell majd mennünk a domboldalra. A többiek azok nagyon keveset aludtak, és nagyon sokat dolgoztak. Több tízezer bringás fog ülni, szerintem van esélyünk arra, hogy a legnagyobb létszámú iBike Budapestünk legyen most 2018 áprilisában. Tegyük föl, légy mindenki a kezét, aki először rendező. Ki az, aki másodszorra? Jó, azért ez is szép. Csináljunk minél nagyobb tapsot, minél régebbi évet mondok, jó? Harmadszorra. 4. Ez az 2015. Vannak itt kritikálnak veteránok? A legnagyobb tapsot. Soha ennyi rendező nem jött még össze. 350-nél is többen vagyunk itt, akik segítenek abban, hogy a felvonulók jól érezzék magukat, és azok is jól érezzék magukat, és szeressék ezt a felvonulást, akik nincsenek jelen. Mert próbálunk minél kevesebb fennakadást okozni a városban, miközben megpróbálunk változtatást is elérni a városban. Tehát átengedjük a tömegközlekedést, nagyobb kereszteződésekben az autókat, és szinte mindenhol a gyalogosokat. A Magyar Kerékpáros Klub az részben ezért tud működni, mert van ez a ilyen 1000-1500 fős ilyen aktivista bázisa, aki nem csak biciklizik a városba, és nem csak készen kapja, hanem dolgozik azért, hogy a város bringázható legyen. Van egy víziója arról, hogy ő mit szeretne csinálni, és azt is megérti, hogy ezt így együtt fogjuk megcsinálni. Ez egy olyan mozgalom, amiben nagyon sok különböző ember van együtt, akik máskor lehet, hogy egy csomó mindenben nem is értenének egyet, de itt egy célért jönnek tenni, nem csak az iBike Budapesten, hanem az egész kerékpáros mozgalom ilyen, és ez szerintem egy iszonyatosan jó dolog. 3-ra mindenki örüljön nagyon! 1, 2, 3! Kész, köszi szépen! Izgulunk. Reméljük, hogy többen leszünk. Emlékszem, hogy úgy néztem, 2008-ban voltam talán az első kritikámesszen. Jöttünk ugyebár vidékről, Nyírbátorból fel, hogy tök jó, hozzuk a bringát a vonaton, és csak ezért eljövünk. És a kedvenc részem mindig az alagút volt, ahol visítani kell. Szóval már akkor is néztem a rendezőket, hogy ők mennyire jó arcok már. Sok ember vonul fel, sok ember örül neki, hogy van ez a felvonulás, és jó része lenni más emberek örömének, sőt segíteni őket, hogy együtt tudjanak örülni. Nagyon sok pozitív visszajelzés van ilyenkor a bringások, tehát nagyon hálásak a rendezőknek, és ez annyira érződik egész végig a rendezvény. Kér valaki papír? Nagyon jó érzés. Nagyon furcsa, hogy mi a kerékpáros aktivizmus lényege, szerintem az, hogy minél többen bringázzanak, és egy második dolog az, hogy legyen erre hely, de közben ez egymást erősíti, mert ha nincsen kerékpársáv, akkor olyan emberek, akik még nem mernek van nélkül kerékpározni, azok nem fognak. A városmagban, ahol a legtöbben élnek, legtöbben közlekednek és járnak, ott már az utóbbi pár évben nem nagyon voltak bringás fejlesztések. Ugye sikerült kiharcolni a Bartók Béla úti bringasávnak a belső szakaszát tavaly, illetve lett mondjuk a Dunaparton egy szakasz kerékpárút, és ezeken a helyeken nagyon jól látszik, hogy ezek a megoldások iszonyatosan jól működnek. Tehát ahol a bringázásnak helyet adunk, és a
közlekedés rendszerébe foglaljuk egyértelmű és sokak számára vonzó módon, akkor ott ezt az emberek használni fogják, és meg kell nézni a Bartók Béla utat, egyetemisták, nyugdíjasok is, fiatalok, gyerekek, iszonyatosan sokan használják már azt az utat. A járdáról lejöttek a kerékpárosok a kerékpársávokba, és mindenkinek egy tök jó megoldás született az, hogy látják egymást autóvezetőkkel is. Én például tök ki vagyok attól, hogy azt nézem a körúton, hogy mindegyik autóban egy ember ül. Hát ez, hogy valamit annyira jó lenne erre is kitalálni. Most áprilisban minden kerékpárszámláló ponton, automatánál a városban, amit a BKK üzemeltet, mindenhol magasabb rekordokat mértünk, mint amilyen tavaly májusban. A mi munkánk igazából ez a felvonulás is, azon kívül, hogy jól érezzük magunkat, abból áll, hogy a bicikli szót a médiában minél többször mondják ki. Hogyha ezt elérjük, akkor annál többen gondolkoznak el az emberek, hogy mi bicikli, mit kell csinálnom, hogy ne menjek autóval, vagy hogy ez lehet menni biciklivel. És hogyha ezt minél többször mondjuk, akkor az embereknek gondolatai támadnak. Biciklizni mindenki szeret kisgyerekkora óta, tehát azt gondolom, hogy ha ez a gondolat befészkedi magát a fejébe, akkor lehet, hogy mondjuk a 6-os villamoson kapaszkodik éppen, amikor egy bringás a villamosablak előtt, arról is eszébe fog jutni, hogy ezt mondtuk a hétvégén, hogy lehet csinálni, meg az autóban, amikor a dugóban ül, és már egyre nagyobb dugók vannak megint, és nem tud a munkahelyére beérni időben, és akadálytalanul mennek mondjuk a Hungária körúton mellette a bicikli úton, akkor erről is eszébe juthat, amit a hétvégén mondtunk, és akkor itt összeérnek a dolgok. Én Pécsen lakom, és szeretném, hogyha nálunk is lenne ilyen esemény, azért jöttem elrendezni. Rengetegen vagyunk, mi is néztünk már hátrafelé, és tényleg döbbenetes, hogy mennyien eljöttek, és nekem jó érzés, teljesen megható. Szervusztok! Sziasztok, Ájmáj Budapest! Azért jöttünk össze, hogy egy bringás várost, egy baromi jó várost csináljunk Budapestből. Meg lesz? A holland nagykövet segít abban, hogy megmutathassuk, hogy hogyan lehet a bringázást mindenkinek elérhetővé tenni, hogy Budapest is egy olyan város lehessen, ahol gyerekektől idősekig, egyetemistától vezérigazgatóig bárki biciklire ül. Úgyhogy most átadom neki a szót, utána sinyálnak, aztán bringát emelünk, és nem tudom, megtekerjük Budapestet. This is the 10th time that the Netherlands Embassy participates in this beautiful event. A great event organized by the citizens of Budapest. This is a great way to make your city and your life more healthy, more green, and make sure that the city will be more livable. Have a wonderful time. We're very proud to sponsor this and to be part of this, and we're sure there will be many, many of these. It's great to kick off on such a beautiful day. Enjoy, enjoy, enjoy. Have fun! Elindulunk bringa emelés nélkül? Tényleg csak 300 ember van itt. Elindulunk bringa emelés nélkül? 3, 2, 1, Ájmáj Budapest 2018! Till the sun burn out.
till the sun burn out, burn out. She takes me away to that special place, and if I stay out too long, I'll probably break down and cry. Oh, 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 sweet child of mine. Oh, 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 sweet love of mine. She's got eyes over blue skies where you sing on the rain. I hate to... Maga a szervezet, hát az a Magyar Kerékpáros Klub, ami azon dolgozik minden nap, a munkavállalók, hogy tárgyaljunk, terveket rajzoljunk, azt az önkormányzatoknak beadjuk, mindenhova bevonassuk magunkat és be is vonódjunk, panaszokat jelezzünk, és egyébként pont ezek az emberek egyébként amúgy is a kerékpáros klub körül úgy vannak, hogyha nekik valami gondjuk van a városban, elégedetlenek valamivel, akkor azt a kerékpáros klub felé felcsatornázzák tulajdonképpen, és ugye 4-5 ember a kerékpáros klubnak a dolgozói létszáma, nem tudunk mindenhol ott lenni, de nagyon sok segítséget kapunk, és eljut hozzánk minden kérés, panasz, sóhaj, baj, és akkor ezen próbálunk segíteni, amennyire tudunk. A másik pedig az, hogy van egy finanszírozási problémája ugye minden civil szervezetnek. Mi azt az utat választottuk, hogy nem állami pénzekből működünk, nem pályázatokon indulunk, hanem közösségi finanszírozásra építünk mindent. Tehát, hogy gyakorlatilag a pólók, amik a felvonulókon vannak, az is adomány, aztán a 1%-okat gyűjtjük, tagokat toborzunk, és ebből tartjuk fenn a kerékpáros klubot. Ezt szoktuk a kerékpáros klubnál is javasolni mindenhol, hogy próbáljunk meg minél hatékonyabb megoldásokat alkalmazni. A bicikli ilyen, hiszen egy ponton nagyon sok ember tud kerékpárral átmenni, míg autóval tud a legkevesebb, tehát autónak kell a legtöbb hely parkolni vagy közlekedni. Úgyhogy a bringa egy iszonyatosan jó megoldás lesz erre. Most sokkal több az autó már, mint régen, úgyhogy a dugók is nagyobbak. Egy idő után már annyira fájni fog ez az egész, hogy muszáj lesz valamilyen megoldást találni arra, hogy el tudjunk jutni könnyen A-ból B-be. Nem a kerékpárosok, mert nincsenek kerékpárosok, hanem az emberek, akiknek ezt az eszközt pedig egy nagyon vonzó alternatívává tesszük. Ez az egyik célunk, az fő célunk igazából.
már nagyjából kinőttük azokat a kereteket, amik vannak, és nem csak azok, akik kerékpárra járnak, dolgozni, iskolába, bárhova, hanem egyáltalán sokkal többen használják a közterületeket, sokkal többen élnek, vagy érzik jól magukat kint a tereken, az utcákon. 15 éve még az Erzsébet téren is alig volt ember. Turisták sem voltak ennyien, tehát most sokkal több ember osztozik ugyanannyi helyen. Tehát most egy óriási nagy kérdés, hogy erre hogy reagál a város. Örülnék neki. Ide, iBike Budapest, alagút! Nagyon sokan vagyunk, nagyon sok az új ember, nagyon sok az első iBike-os. Tényleg, tegyük sokkal bringázhatóbbá ezt a várost. És meglátjuk az alagút végén a fényt.
pontja, amit a felvonuláson hangsúlyozunk, ilyen a láncid felújítása, felújítják a láncot, és szeretnénk, hogy átjárhatóbb legyen forgalomcsillapítással, mert az nem megoldás, hogy a dugótól még a buszok sem tudnak átmenni, a bringások meg a két sáv között, vagy a gyalogosok között cikáznak. Szeretnénk a rakpartra beígért kerékpársávokat is szeretnénk kiharcolni, amiről szó volt, és a sajtóhírek szerint mégsem épülnek meg, illetve a Városligetben az Olof Pálme sétány most egy nagyon-nagyon fontos ügy, amit a Városliget átalakításakor be akarnak zárni. Ez az egyik legjobb budapesti útvonal, ahol gyerekektől idősekig pont ahogyan szeretnénk, bárki tud biciklivel közlekedni, és Kelet-Pestet beköti a belvárosba, teljesen értelmetlen ezt az egészet megszüntetni. Nagyon jó volt szerintem. Voltál már korábban is? Nem, ez az első. Hát ez minden évben fantasztikus, nagyon-nagyon szeretjük. Bicikli, a szabadság egyik alapköve, bicikli nélkül szabad élet elképzelhetetlen. A városnak abszolút szüksége van erre az eseményre, és ez minden évben kimaxolul. Ez a mai, ez nagyon jó volt. Harmadszor vagyunk itt, nekem ez az útvonal tetszett a legjobban. Kiskörösről érkeztünk, csak ezért a programért jöttünk ma Budapestre. Ó, nagyon jó volt, az utcának az első felvonulása volt. Első pocakon kívüli felvonulás. Igen. Kedvenc mindenem a bicikli, kedvenc mindenem szerelem, kedvenc mindenem elvisz engem bárhová, ahová csak képzelem. Vannak a csúcsforgalmi időszakok, amikor Budapest autóval például járhatatlan, igen. Sokszor a BKV is azért akadozik, hát azért kerékpárral nagyon jó. Én például gyakran elmegyek kerékpárral a Margit hídig, ott megjelölt van egy hivatalos kerékpár, parkolót lezárom, és akkor onnan megyek BKV-vel. Nem szabad esik az eső, mert mindig a hátizsákban ott van minden, amit kell a kerékpározáshoz. Amikor tekerem, azt hiszem szeretem, ettől majd megizzad, mint akit tenyerem. Bármikor ráülök, onnantól szédülök, tekerve kerülök, mert nekem ez jó. Túl, de a Balaton nem a francia Badacsony tetejéről félig már Adria Mámorban tekerek, túl sokat nevetek el, sütik behúzva, repülök én, aztán agyakit elszállok, járom a világot, előkön ugrálva, én mindent imádok, tekerjünk eleket, csináljunk gyereket, nekem a tekerem szerelem, nekem a jó! Szerintem az optimális az lenne, hogyha a döntéshozóknak kötelező lenne hetente legalább egy alkalommal kerékpárral vagy közösségközlekedéssel munkába menniük. Itt a régi időkhöz képest szerintem rengeteget fejlődött. Rengeteget. Köszönet a magyar kerékpározóknak. Tiszteletem, mikor sok ember együtt egy célért feláldozza az idejét, és részt vesz egy ilyen nagyszerű szervezésben. Bízok benne, hogy ezt a médiákban látók elhiszik, hogy van igény arra, hogy a biciklisek teret kapjanak a városban. Igen, az
nagyon fontos, hogy a ligetben együtt legyen az egész közösség. Szerintem maga ez a bringálás, ez amilyen viccesnek tűnik, annyira nagy közösség összekovácsoló dolog, és ezért nagyon fontos, tehát ott azért mindig történik valami. Mert az emberek, én úgy érzem, hogy a legelső ilyen nagy felvonulás óta olyankor fornak egyben. És azért ez nagyon nem mindegy egy civil szervezetnek szerintem, hogy milyen közösség ereje van, tehát mennyire tudja az embereket meggyőzni arról, hogy ez egy olyan ügy, amit együtt tolunk. De legalább kitudatásban voltunk, hogy lehetek, ezt is kapcsoljátok meg. És ez az egész nem jöhetett volna létre, akiket elől láttok narancssárga ruhában, ők a rendezők, ők voltak azok, akik segítettek abban, hogy ti jól érezzétek magatokat, és hogy az egész város jól érezze magát. Nélkül azt mondom minden olyan embernek, aki nem jött ide ki, de valami elképesztő süppedős bőrfotelben ül valahol. Nézd le ránk, tekints le ránk, mint egy nagy pasas pasa, és azt gondolja, hogy ő irányítja, ő csinálja, ő tervezi, vagy ő húzza ezt a várost, amivel még egy picit igaza is lett, viszont mi élünk benne, és mi használjuk. Tehát, ha Döbrövinek 3 elég volt, akkor nekünk elég lesz 1 is. 3, 2, 1! Cargo Kriszti!